Én Ádám vagyok. Szeretném nektek mutatni az MGP VX4 Team Scootert, vagyis rollert, ami abból áll konkrétan, akkor kezdjük el, hogy miből áll ez a nagyon szép roller. Amit most itt látok, 2 darab fekete, vagyis egy pár, de az 2 darab, ott is fekete markolat, azon kívül van egy nagyon szép kormány, vagyis nagyon szép volt. Szép. Nézzétek, itt van egy ilyen matrica, ami azt jelzi, hogy én most itt ide ezt ragasztottam, és ettől most menő lett a rollerem. Tehát nagyon menő. Igen, kezdjük azzal, hogy itt egy roller-pontús matrica ez. Itt egy medgíres is, és ugye amit mondtam, ez a Sovereign snapback, amit ugye én ragasztottam, hogy menő legyen. Nézzétek meg, itt van az SES, ami fekete FSH SES, tehát ez nem az, hogy itt most ezt lehet csavargatni össze-vissza. Hangosabban beszélj ma. Hanem hát ez olyan, hogy... Olyan, hogy beszorok. Igen, olyan. Tehát, hogy ez nagyon jó. Akkor a SES után, meg a Clamp után jöhet is egyből a villa, vagy a lap. Mert a lap... Még mindig azzal leszünk. Igen, a lap az egy 5,4 incses lap, ami arról szól, hogy itt vannak lyukak, súlycsökkentés céljából fontos. És ugye itt a lap, van rajta egy MGP is. Egy MGP is grip tape. A grip tape-en rajta vannak ilyen kis vonalak. Nem tudom, hogy mit ábrázolt. Akkor jön az jön a villa, ami egy, igen, ugyanúgy 5,4 incses villa, ami pontosabban arról szól, hogy itt is súlycsökkentés céljából fontos. Itt akkor most jön az ETI kerék, ami arany, igazi aranyból van. Látjátok, ott van igazi arany. Hát nem sokat láttunk belőle, de mindegy. Aztán jön egy 210-es, vagy egy 110-es kerék, arany színű. Már 2 perce beszélsz róla. Tudom, aztán jön egy fék, ami nagyon patentált, hogy így előre... Ami az első videómban is volt. Mert szinte mindegyiken van. És nézzétek meg a lapot, hogy milyen szép, már amúgy csúsztam vele. Látjátok? Ezt Pipó Bence adta nekem, nem tudom, hogy milyen okból. Hát, ennyi lett volna a roller videó. Nem, még trükköket is kell mutatnod. Jó, nézzétek meg. Várják, közel viszem a kamerához. Hogy nem kell kinagyítani. Itt van bent egy lyuk, ami az az eddig ér. Tehát a roller lapnak a... Bocsánat, csak beszólt. Aki kihozott minket. Vagy a roller alkatrésznek a végére érkeztünk. Most mutassunk pár trükköt. Ne bakízzál, mert jön az autó, Ádám. Gyere el onnan. Sziasztok! Ennyi volt.